Üdvözöllek! Louise Hay vagyok, és nagy örömömre szolgál, hogy megoszthatom veled a megerősítésekkel kapcsolatos gondolataimat. Legalább 30 napon át hallgasd ezt a CD-t, vezetés közben például tökéletes útitárs lehet. Hagyd, hogy átjárják a lényedet az elképzelések, amíg a részeddé nem válnak. Az a vágyam, hogy minden egyes ember megtanulja használni a megerősítéseket, hogy szeretetet, békét, örömet, gazdagságot és jólétet vigyen az életébe. A mai nap új nap. A mai napon elkezdheted kialakítani örömteli, kielégítő életedet. A mai napon kezdheted szélnek ereszteni minden korlátodat. A mai napon megismerheted az élet titkait. Jobbá teheted az életed. Máris a kezedben vannak az erre szolgáló eszközök. Ezek az eszközök pedig a gondolataid és a meggyőződéseid. Meg fogom mutatni, hogyan javíthatsz az életminőségeden a segítségükkel. Bármi, amit mondunk vagy teszünk, megerősítés. Mondanivalónk és gondolataink nagy része általában elég negatív, ami természetesen nem jó tapasztalásokat eredményez. Ha meg akarjuk gyógyítani az életünket, pozitív mintákkal kell átformálnunk a gondolkodásunkat és a beszédünket. A megerősítések nyitják meg az utat, velük kezdődik a változás. Ilyenkor lényegében valami ilyesmit közölsz a tudatalatti elméddel. Felelősséget vállalok. Tudom, hogy tehetek valamit a változás érdekében. Megerősítések alatt olyan kifejezések tudatos megválasztását értem, amelyeknek a segítségével vagy kiküszöbölhetsz valamit az életedben, vagy kialakíthatsz benne valami újat. Minden elgondolt gondolat és minden kiejtett szó megerősítés. A teljes önmonológunk megerősítések sora. Akár a tudatában vagy akár nem, minden egyes pillanatban megerősítésekkel élsz. Minden szóval és minden gondolattal a saját élettapasztalataidat erősíted meg és alakítod ki. A meggyőződéseid szinte mind gyermekként megtanult, puszta szokássá vált gondolatminták. Sokuk nagyon jól működött és működik. Vannak azonban olyan meggyőződéseid is, amelyek akadályozhatnak azoknak a dolgoknak az előteremtésében, amelyekről azt állítod, hogy vágysz rájuk. Nagy mértékben eltérhet egymástól az, amire vágysz, és az, amit a saját hited szerint megérdemelsz. Oda kell figyelned a gondolataidra, hogy kiküszöbölhessd azokat, amelyek nem kívánatos élettapasztalatokat hívnak be az életedbe. Tudnod kell, hogy minden panasz valami olyasminek a megerősítése, amiről úgy véled, hogy nem kívánatos az életedben. Minden alkalommal, amikor dühös vagy, azt erősíted, hogy még több haragot akarsz az életedbe vonzani. Amikor áldozatnak érzed magad, azzal azt erősíted, hogy továbbra is áldozatnak akarod érezni magad. Ha úgy érzed, hogy az élettől nem kapod meg azt, amire vágysz, akkor biztos, hogy soha nem lesz részed azokban a jó dolgokban, amelyeket másoknak megad az élet, amíg nem változtatsz a gondolkodásodon és a beszédmódodon. Világszerte csak most kezdünk ráébredni, hogy a gondolataink alakítják a tapasztalásainkat. A szüleid valószínűleg nem tudtak erről, ezért nem is igen taníthatták meg neked. Arra tanítottak, hogy úgy tekints az életre, ahogy az ő szüleik tanították nekik. Tehát senki nem hibás ebben. Ideje azonban felébrednünk, és elkezdenünk tudatosan úgy alakítani az életünket, hogy az kielégítő legyen, és elősegítse a céljainkat. Te képes vagy erre, én is képes vagyok erre. Mindannyian képesek vagyunk erre. Csak meg kell tanulnunk, hogyan. Fogjunk hát hozzá. Először általában beszélek a megerősítésekről, majd rátérek az egyes életterületekre, és megmutatom, hogyan javíthatsz az egészségeden, a pénzügyeiden, vagy akár a szerelmi életeden. Ha megtanultad használni őket, akkor minden helyzetre alkalmazhatod ezeket az alapelveket. Vannak, akik azt állítják, hogy a megerősítések nem működnek, amely önmagában is egy megerősítés, pedig csak nem tudják, hogyan használják őket helyesen. Lehetséges, hogy amikor azt mondják, egyre gazdagabb vagyok, közben az jár a fejükben, hogy micsoda hülyeség ez az egész, biztosan nem fog működni. És mit gondolsz, melyik megerősítés nyer majd a kettő közül? Természetesen a negatív, mert ez a régi, megszokott életszemléletünk része.
Vannak, akik naponta egyszer elmondják a megerősítéseket, majd végigpanaszkodják a nap hátralévő részét. Ha így használjuk a megerősítéseket, nagyon sok idő kell hozzá, hogy eredményt hozzanak. A megerősítések elmondása azonban csak egy része a folyamatnak. Ennél is fontosabb, hogy mit teszünk a nap és az éjszaka hátralévő részében. A megerősítések olyanok, mint a földbe vetett magvak. Rossz talajon gyengén fejlődnek, gazdag talajban azonban csodálatosan növekednek. Minél inkább olyan gondolatok mellett döntesz, amelyek jó érzéssel töltenek el, annál gyorsabban fognak működni a megerősítéseid. Válasz hát kellemes gondolatokat. A gondolkodásmód, amely mellett most dönthetsz, csupán ennyi. Választás kérdése. Most, ma, ebben a pillanatban eldöntheted, hogy változtatsz a gondolkodásodon. Az életed nem vesz egyetlen éjszaka alatt teljes fordulatot, de ha következetesen, nap mint nap kellemes gondolatok mellett döntesz, akkor életed minden területén kifejezetten pozitív változásokat idézhetsz elő. Ezt a titkot Ábrahámtól tanultam. Véleményem szerint ma ő az egyik legjobb tanító a bolygón. Minden reggel áldással és hálával gondolok csodálatos életemre, és bármivel foglalkozzanak is mások, én kellemes gondolatok mellett döntök. Nem állítom, hogy nálam már 100%-osan működik mindez, de 75-80%-ban ennek megfelelően élek. És ez nagyon sokat jelent, ha azt nézzük, hogy mennyire élvezem most az életet, és hogy milyen sok jó dolog áramlik a mindennapjaimba. Az egyetlen pillanat, amelyet megélhetsz, a most. Ez az egyetlen pillanat, amelyet egyáltalán irányíthatsz. Hogy érzed magad most? Jól érzed magad? Vagy esetleg rosszul? Milyen érzelmeket élsz át ebben a pillanatban? Milyen zsigeri érzés jár át éppen most? Szeretnéd jobban érezni magad? Akkor válassz egy kellemesebb gondolatot. Ha bármilyen szempontból rosszul érzed magad, szomorú, morcos vagy keserű vagy, esetleg neheztelsz, haragszol, félsz, bűntudatod van, le vagy törve, féltékeny vagy, kritikus vagy, akkor ideiglenesen kikapcsolódtál az univerzum által neked tartogatott jó élmények áramlásából. Ne vesztegesd a gondolataidat hibáztatásra. Sem ember, sem hely, sem tárgy nem uralkodhat a te érzéseiden, mert ők nem a te fejedben gondolkodnak. Ezért nem uralkodhatsz te sem másokon, hiszen nem irányíthatod a gondolataikat. Senki nem irányíthat egy másik embert, ha csak engedélyt nem kap rá. Ismerd meg hát a saját hatalmas és erős elmédet. Átveheted az irányítást a saját gondolkodásod felett. Ez az egyetlen olyan dolog, amelyet teljes mértékben te uralhatsz. Milyen gondolatoktól érzed jól magad? A szeretet, a megbecsülés, a hála gondolataitól. Attól, ha arra gondolsz, hogy mit szeretnél a jövőben, az afelett érzett örömtől, hogy élsz. Attól, hogy szeretettel áldod a testedet, a jelen pillanatban lelt élvezettől, és attól, hogy várakozón tekintesz a holnap elébe. Az ilyen gondolatokkal önmagad szeretetét bizonyítod, az pedig, ha szereted magad, csodákat hoz az életedbe. És most foglalkozzunk a megerősítésekkel. A megerősítések úgy működnek, hogy tudatosan bizonyos gondolatok mellett döntünk, amelyek aztán pozitív változásokat hoznak a jövőben. Ez a gondolkodás megváltoztatásának az egyik fókuszpontja. Amikor úgy döntesz, hogy kimondod, nagyon gazdag vagyok, lehet, hogy valójában éppen igen kevés pénz van a bankszámládon. Ezzel veted el jövőbeni gazdagságod magjait. Minden alkalommal, amikor elismétled a fenti kijelentést, újra megerősíted a magokat, amelyeket elméd talajába vetettél. Ezért törekedj arra, hogy az adott talaj vagy atmoszféra kellemes legyen. Nagyon fontos, hogy a megerősítéseidet mindig jelen időben mondd. Van valamim, vagy vagyok valamilyen. Ha azt mondod, hogy majd ilyen-olyan leszek, vagy majd lesz valamim, akkor a gondolatod ott is marad valahol a jövőben. Az univerzum teljesen szó szerint érti a gondolataidat és a szavaidat, és azt adja neked, amiről azt állítod, hogy vágysz rá. Mindig. Gondolj erre így.
Minden elgondolt gondolat számít, ezért ne pazarold kincset érő gondolataidat. Minden pozitív gondolat jó dolgokat hoz az életedbe. Minden negatív gondolat taszítja a jót. Hányszor fordult elő az életedben, hogy már majdnem történt veled valami jó, ami aztán az utolsó pillanatban mégis elillant? Ha vissza tudnál emlékezni az akkori lelki állapotodra, biztosan meg lenne a megoldás is. A túl sok negatív gondolat akadályt gördít a pozitív megerősítések elé. Ha azt mondod, többé nem akarok beteg lenni, az nem a jó egészség megerősítése. Világosan ki kell mondanod azt, amit akarsz. Elfogadom a tökéletes, egészséges állapotot most. Az utálom ezt a kocsit kijelentés nem terem csodálatos, vadonatúj autót neked, mert nem fogalmaztál világosan. Ha új autóhoz jutsz is, rövid időn belül azt is megutálhatod, mert ez az, amit megerősítettél. Ha új autóra vágysz, jelents ki valami ilyesmit. Gyönyörű új autóm van, amely minden igényemet kielégíti. Vannak, akik azt mondogatják, hogy az élet szívás. El tudod képzelni, hogy milyen élményeket vonz majd be az életedbe ez a kijelentés? Természetesen nem az élet szívás, hanem a gondolkodásod az. Ez a gondolat tesz majd róla, hogy szörnyen érezd magad. Ha pedig rosszul érzed magad, semmi jóra nem számíthatsz az élettől. Ne vesztegesd az idődet arra, hogy a korlátaidat sorolgatod, a rossz kapcsolataidat, a gondjaidat, a betegségeidet, a szegénységet és a többit. Minél többet beszélsz az adott problémáról, annál jobban gyökeret ver az életedben. Ne hibáztass másokat azért, ami látszólag rossz az életedben. Ez is puszta időpocsékolás. Mindannyian a saját tudatunk, a saját gondolataink törvényei szerint élünk, és csak mi vonzhatjuk az adott élményeket magunkhoz azzal, ahogyan gondolkodunk. A hibáztatás negatív megerősítés pusztán, és nem akarhatod erre pazarolni becses gondolataidat. Ehelyett tanuld meg, hogyan változtathatod pozitívvá negatív megerősítéseidet. A gyűlölöm a testemet így válhat például a szeretem és becsülöm a testemet kijelentésé. Vagy a soha nincs elég pénzem azzá, hogy a pénz bőségesen áramlik az életembe. Az elegem van abból, hogy beteg vagyok, így lesz, hagyom, hogy a testem visszanyerje természetes, vibráló egészségét. A túl kövér vagyok, tisztelem és ápolom a testemet lesz. És ahelyett, hogy engem senki nem szeret, azt mondjuk, szeretetet sugárzok, mely betölti az életemet. Így lesz abból, hogy nem vagyok kreatív, az, hogy eddig nem is sejtett képességeket fedezek fel magamban. Abból, hogy megrekedtem ebben a borzalmas állásban, az, hogy mindig csodálatos új kapuk nyílnak számomra. A nem vagyok elég jó pedig átalakul, a pozitív változások zajlanak bennem, és a legjobbat érdemlem kijelentéssé. Ez nem jelenti azt, hogy félned kellene minden gondolatottól, hiszen amikor először beindítod a változást, és elkezdesz tényleg odafigyelni a gondolataidra, elborzadva ébredsz majd rá, hogy milyen negatív voltál mindaddig. Ha tehát valamilyen negatív gondolaton kapod magad, csak mondd azt magadban, ez egy régi elképzelés, és én többé nem akarom ezt. Majd a lehető leggyorsabban keres egy helyettesítő pozitív gondolatot. Ne feledd, hogy amennyire lehet, jól szeretnéd érezni magad. A keserűség, a neheztelés, a hibáztatás és a bűntudat miatt szörnyen érzed magad. Olyan szokás ez, amit el kell engedned. A megerősítések megoldást kínálnak életed bármilyen felmerülő problémájára. Ha problémába ütközöl, csak ismételd el újra és újra. Minden jól van, minden az én érdekemben történik, a helyzet csak jóra vezethet, és biztonságban vagyok. Ez az egyszerű megerősítés csodákat fog tenni az életedben. Javaslom, hogy ne hozd meg a megerősítéseidet olyanokkal, akik csak elbagatelizálják ezeket a gondolatokat. Amikor még épp csak elindultál az ösvényen, a legjobb megtartani magadnak azt, amíg el nem érted a kívánt eredményt. Akkor majd azt mondják az ismerőseid, na hát, mennyire megváltozott az életed, milyen más vagy, mit csináltál? És akkor elmesélheted nekik. Hallgasd meg néhányszor ezt a részt, amíg a magadévá nem teszed az alapelveket annyira, hogy nekik megfelelően élj. Menj rá azokra a részekre is, amelyek a legtöbbet jelentik neked, gyakorold a megerősítéseket, és ne feledd,
hogy saját megerősítéseket is kitalálhatsz. Íme a legelső megerősítések, amelyeket már is elkezdhetsz alkalmazni. Képes vagyok rá. Jó érzésekkel gondolhatok magamra. Képes vagyok pozitív változásokat beindítani az életemben. És most beszéljünk az egészségről. Ha azt szeretnéd, hogy egészségesebb legyen a tested, bizony van néhány dolog, amit megtehetsz. Semmilyen okból nem szabad dühösnek lenned a testedre. A harag is csak megerősítés, mellyel azt mondod a testednek, hogy utálod, legalábbis bizonyos testrészeidet. A sejtjeid nagyon is tudatában vannak minden gondolatodnak. Úgy gondolj a testedre, mint egy szolgára, aki akárhogy tartod és keményen dolgozik, hogy fenntartsa egészségedet. A test pontosan tudja, hogyan gyógyítsa meg önmagát. Ha egészséges ételekkel és italokkal táplálod, eleget mozogsz és alszol, és kellemes gondolataid vannak, akkor könnyű lesz a dolga. A sejtek boldog, egészséges környezetben dolgoznak. Ha azonban csak gyors kaján és diétás szénsavas üdítőkön élsz, a tévé előtt fonnyadsz, alig alszol, mogorva vagy és folyton panaszkodsz, akkor a testedben lévő sejteknek rossz körülmények között, barátságtalan légkörben kell dolgozniuk. Akkor ne csodálkozz, ha a tested nem olyan egészséges, amilyennek szeretnéd. Soha nem leszel egészséges, ha folyton a betegségeidre gondolsz és róluk beszélsz. Jó egészséget a szeretet és a megbecsülés eredményez. A lehető legnagyobb szeretettel foglalkozz a testeddel. Beszélj hozzá szeretettel, érintsd meg, simogass szeretettel. Ha valamelyik testrészed fáj vagy beteg, akkor bánj vele úgy, ahogyan egy beteg gyerekkel tennéd. Mondd el neki, hogy mennyire szereted, és hogy mindent megteszel azért, hogy a lehető leggyorsabban meggyógyuljon. Ha beteg vagy, többet is tehetsz annál, hogy orvoshoz mész, és feliratsz valamilyen gyógyszert, hogy elnyomd a tüneteket. A tested arról árulkodik, hogy valami, amit tettél, nem jó neki. Tudj meg többet arról, hogy hogyan segíthetsz rajta. Minél többet megtudsz, annál könnyebben ápolhatod a testedet. Nem akarhatod áldozatnak érezni magad. Ezzel csak elfecséreled az erődet. Menj el egy egészségboltba, ahol rengeteg jó könyvet találsz arról, hogy hogyan maradhatsz egészséges. Elmehetsz egy dietetikushoz is, aki személyre szabott egészséges étrendet készíthet neked, de kipróbálhatsz egy holisztikus gyógyítót is. Teremts magadnak egészséges, boldog lelkiállapotot. Légy aktív és lelkes résztvevője a saját egészségtervednek. Hiszek benne, hogy testünk minden egyes rezdülését mi alakítjuk. A testünk, amint minden más is az életben, a saját belső gondolatainkat és meggyőződéseinket tükrözi. Folyamatosan beszél hozzánk, ha hajlandóak vagyunk rászánni az időt és odafigyelni rá. Testünk minden egyes sejtje reagál a bennünk felmerülő összes gondolatra és minden kimondott szavunkra. Ha folyamatosan ugyanúgy gondolkodunk és beszélünk, azzal alakíthatjuk viselkedésmódunkat, testtartásunkat, valamint jó és rossz egészségi állapotunkat. Akinek folyamatosan keserves fintorba torzul az arca, nem örömteli, szeretetteljes gondolatoktól lett ilyen. Az idősebbek arca és teste pontosan megmutatja, hogy egy életen át milyen gondolatmintákat követtek. Vajon mennyire látszol majd öregnek idősebb korodban? Tanuld meg elfogadni, hogy az élet nem véletlenszerű események sorozata, hanem az ébredés ösvénye. Ha minden nap egy-egy ébredés, soha nem öregszel meg, csak fejlődsz folyamatosan. Képzeld el, hogy a 49. születésnapod egy másik élet zsengekora. Ma az a nő, aki betölti az 50-et, és nem szenved sem ráktól, sem szívbetegségtől, számíthat arra, hogy a 92. születésnapját is megünnepli. Te, és csak is te vagy képes arra, hogy meghatározd a saját életciklusodat. Változtass hát a gondolkodásodon ma, és ne térj le az útról. Nagyon fontos oka van annak, hogy itt vagy, és minden, amire szükséged van, elérhető a számodra. Lehetnek olyan gondolataid, amelyek betegséget hozó atmoszférát termelnek, de dönthetsz egészséges légkört teremtő gondolatok mellett is, mind magadban, mind magad körül.
Az egészségre vonatkozó pozitív megerősítések. Azokat az ételeket szeretem, amelyek a legjobbak a testem számára. Testem minden sejtjét szeretem. Egészséges döntéseket hozok. Tisztelem magam. Egészséges öregkor elé nézek, mert most szeretettel bánok a testemmel. Folyamatosan új egészségjavító módszereket fedezek fel. Úgy állítom vissza a testem optimális egészségi állapotát, hogy megadok neki mindent, amire szüksége van. A gyógyulás létezik. Félreállítom az útból az elmémet, és a testem saját intelligenciájára bízom a természetes gyógyító munkát. Különleges őrangyalom van. Mindenkor isteni vezetésben és védelemben van részem. Isteni jogom van a tökéletes egészségre, amelyre most igényt tartok. Hálás vagyok egészséges testemért, szeretem az életet. Egyedül én irányíthatom az étkezési szokásaimat. Mindig ellen tudok állni valaminek, csak döntés kérdése. A kedvenc italom a víz. Sok vizet iszom, hogy megtisztítsam a testemet és a lelkemet. Az egészséghez vezető leggyorsabb módszer az, ha kellemes gondolatokkal töltekezem fel. És most beszéljünk a megbocsátásról. Soha nem szabadulhatsz meg a keserűségtől, amíg gondolatban nem tudsz megbocsátani. Hogyan is lehetnél boldog ebben a pillanatban, ha folyton dühös és neheztelő gondolatokat választasz? A keserű gondolatok nem hozhatnak örömöt. Mindegy, mennyire tartod jogosnak a gondolataidat, mindegy, hogy mit tett a másik. Ha továbbra is ragaszkodsz a múlthoz, akkor soha nem szabadulhatsz. A múlt börtönének az a kulcsa, hogy megbocsátasz magadnak és másoknak is. Ha úgy érzed, hogy megrekedtél egy bizonyos helyzetben, vagy nem működnek a megerősítéseid, akkor általában az a helyzet, hogy valakinek még meg kell bocsátanod. Ha a jelen pillanatban nem haladsz szabadon az élet áramlatával, az valószínűleg azt jelenti, hogy egy múltbeli pillanathoz ragaszkodsz. Lehet ez megbánás, szomorúság, fájdalom, félelem vagy bűntudat, hibáztatás, düh, neheztelés, és néha akár bosszúszomj is. Ezek az állapotok mind a kérlelhetetlenségből erednek, a megbocsátásra, az elengedésre való képtelenségből, és abból, hogy nem tudsz a jelen pillanatban lenni. Csak a jelen pillanatban alakíthatod a jövődet. Ha a múltba kapaszkodsz, nem lehetsz a jelenben. Csak is a mostban van hatalmuk és erejük a gondolataidnak és a szavaidnak. Ne vesztegesd hát a mostani gondolataidat arra, hogy továbbra is a múlt szemetéből tákolod össze a jövődet. Ha valaki mást hibáztatsz, átruházod az erődet, mert valaki mást teszel felelőssé a saját érzéseidért. Az ismerőseink viselkedése kényelmetlen reakciókat válthat ki belőlünk. Mégsem ők bújtak bele a fejünkbe, és nem ők tették oda azokat a gombokat, amelyeket aztán megnyomtak. Azáltal, hogy felelősséget vállalunk a saját érzéseinkért és válaszreakcióinkért, uralhatjuk a válaszmechanizmusainkat. Más szóval, megtanulhatunk tudatosan dönteni az egyszerű reagálás helyett. A megbocsátás sokak számára bonyolult, szövevényes dolog. A megbocsátás nem azonos az elfogadással. Az, hogy megbocsátasz valakinek, nem jelenti azt, hogy egyet is tudsz érteni a viselkedésével. A megbocsátás a saját elmédben zajlik. Valójában semmi köze nincs a másikhoz. Az igaz megbocsátás realitása az, hogy megszabadítjuk magunkat a fájdalomtól, amelyhez addig ragaszkodtunk. Egyszerűen elszakítjuk magunkat a negatív energiától. A megbocsátás azt sem jelenti továbbá, hogy hagyjuk, hogy a másik tovább folytassa számunkra fájdalmas viselkedését vagy tetteit. A megbocsátás néha együtt jár az elengedéssel. Megbocsátunk neki, majd útjára engedjük. Az állásfoglalás és az egészséges határok megjelölése gyakran a legszeretetteljes dolog, amit tehetünk. Nem csak a magunk, hanem a másik személy számára is. Mindegy, hogy mi okod van a keserűségre és a kérlelhetetlenségre. Igenis túl tudsz lépni ezeken. Megszabadulhatsz tőlük. Elengedheted őket. Csak a mostban élsz,
és eldöntheted, hogy olyan gondolatokkal foglalkozz, amelyek most és itt jó érzésekkel töltenek el. Választhatsz olyan gondolatokat, amelyek pozitív mát és pozitív holnapot hoznak. Olyan gondolkodási mintákat alakíthatsz ki most, amelyek örökké a javadat fogják szolgálni. A megbocsátásra vonatkozó pozitív megerősítések. A szívembe vezető ajtó befelé nyílik. A megbocsátáson keresztül érkezem el a szeretethez. Gondolataim megváltoztatásával a környezetem is változik. A múlt elmúlt, ezért most már nincs ereje. Ennek a pillanatnak a gondolatai alakítják a jövőmet. Áldozatnak lenni nem jó. Többé nem vagyok gyámultalan, igényt tartok a saját erőmre. Megajándékozom magam azzal, hogy elszabadulok a múlttól, és örömmel lépek a jelenbe. Nincs túl nagy vagy túl jelentéktelen probléma, amelyet szeretettel ne lehetne megoldani. Készen állok a gyógyulásra, készen állok a megbocsátásra, és ez mindig így lesz. Tudom, hogy a régi negatív minták már nem korlátoznak. Könnyedén elengedem őket. Amint magamnak megbocsátok, másoknak is könnyebben megy majd. Megbocsátom magamnak, hogy nem vagyok tökéletes. A legjobb tudásom szerint élek. Most biztonsággal elengedhetem a gyerekkori traumáimat, és beléphetek a szeretet birodalmába. Minden, a múltban nekem okozott rosszat megbocsátok mindenkinek. Szeretettel elengedem őket. Az életben előttem álló változások mind pozitívak, és én biztonságban vagyok. Van remény. Maradhatsz megrekedt, keserű ember, de akár meg is ajándékozhatod magad azzal, hogy készséggel megbocsátod és elengeded a múltat, majd tovább lépsz egy örömteli, kielégítő jövőbe. Szabadon azzá alakíthatod az életed, amivé csak akarod, mert a tiéd a választás szabadsága. És most beszéljünk a gazdagságról vagy a jólétről, ahogy jól esik. Soha nem leszel gazdag, ha folyton a pénzhiányra gondolsz és arról beszélsz. Ezek elfecsérelt gondolatok, és nem vezetnek el a bőséghez. A hiány taglalása csak még több hiányt eredményez. A szegény gondolkodás még több szűkölködést hoz, míg a hála gondolkodás a bőséghez vezet. Vannak bizonyos megerősítések, amelyek garantáltan távol tartanak a gazdagságtól. Ha neheztelsz másokra azért, amennyi pénzük van, azzal épp falat emelsz saját magad és az áramlásod közé. Nyisd meg a tudatodat a pénzre vonatkozó új elképzelések előtt, és akkor elérheted azt. Soha nem lesz elég pénzem. Ez aztán a szörnyűséges megerősítés, csak úgy, mint a párja. A pénz gyorsabban megy, mint ahogy jön. Ez a lehető legrosszabb fajta szegény gondolkodás. Az univerzum csak arra válaszol, amit elhiszel magaddal és az életeddel kapcsolatban. Vizsgáld meg a pénzzel kapcsolatos negatív gondolataidat, majd védj egy nagy levegőt és engedd el őket. Nem szolgálták a javadat a múltban, és a jövőben sem fogják. Egyszer-egyszer vehetsz lottószelvényt, de ne foglalkozz túlságosan komolyan a nyereménnyel, és ne gondold, hogy az majd megoldja a gondjaidat. Ez hiány vagy szegény gondolkodás, amely nem hozhat tartósan jót az életedbe. A lottónyeremény igen ritkán hoz pozitív változást az emberek életébe. Pont ellenkezőleg. 2 éven belül a legtöbb nyertes el is veszíti a nyereménye legnagyobb részét, és nem tud felmutatni semmit. Gyakran még rosszabb az anyagi helyzete, mint azelőtt. Ha úgy gondolod, hogy a lottóütös megoldaná minden gondodat, nagyon tévedsz, mert az soha nem hoz tudati változást. Éppen, hogy azt üzened ezzel az univerzumnak, nem érdemlek semmi jót az életben, csak a puszta véletlenre számíthatok. Ha képes lennél úgy átalakítani a tudatodat, a gondolkodásodat, hogy hagyd, hogy az univerzum bősége átáramoljon a tapasztalásaidon, akkor minden, amit a lottó nyeremény jelent neked, a tiéd lehetne, és meg is tudnád tartani,
mert a tudatosság jogán mindez a tiéd lenne. A megerősítés, a kijelentés, a kiérdemlés és a megengedés lépcsőfokain haladva, a lottó ötösnél sokkal nagyobb gazdagság lehet a tiéd. A virágzó gazdagságot akadályozhatja még az őszintétlenség is. Amit te adsz az életben, az biztosan vissza is szár rád. Mindig. És ha elveszel az élettől, akkor az élet is elvesz majd tőled. Ez ennyire egyszerű. Érezheted úgy, hogy nem lopsz, de vajon megszámláltad már valaha is az irodából hazavitt gemkapcsokat? Vagy lehetséges, hogy mások idejét vagy a nekik járó tiszteletet rabolod el, esetleg kapcsolatokat lopsz? Mindez igenis számít, mert ezzel azt üzenjük az univerzumnak, nem érdemlek semmi jót, ezért ólálkodva, loppal kell mindent megszereznem. Ismerd meg hát azokat a meggyőződéseidet, amelyek elzárhatják a pénz áramlását az életedben, majd változtass rajtuk, és kezdj el a bőségben gondolkodni. Ha a családodban nem is volt még példa erre, akkor is megnyithatod az elmédet az életedbe áramló pénz gondolata előtt. Ha gazdagságot akarunk, akkor így is kell gondolkodnunk. Van 2 olyan gazdagságra vonatkozó megerősítésem, amelyeket sok évig használtam, és működtek, és neked is működni fognak. Az egyik, a bevételem folyamatosan növekszik, és a másik, akárhová nyúlok, ott pénzt terem. Amikor elkezdtem mondogatni őket, igen kevés pénzem volt, de a kitartó gyakorlás valóra váltotta őket. Régóta hiszek abban, hogy az üzlet olyan világ, ahol egymás áldását és virágzását segítjük elő. Soha nem értettem a vágjuk el egymás torkát üzleti hozzáállást, ahol mindenütt csak csalást és vetélkedést láthatunk. Ez nem hangzik túlzottan örömteli életformának. Olyan hatalmas a világ bősége, nem is kéne más csinálnunk, mint megosztozni rajta. A kiadóm, a Hay House mindig is csupa őszinte, becsületes, szavahihető, jól dolgozó emberből állt, akik kölcsönös tisztelettel és jó szívvel voltak egymás iránt. Ha így élsz, egyenesen lehetetlen távol tartanod a pénzt. Az univerzum minden lehetséges módon megjutalmaz. Már a mesés hírnevünk alakult ki a kiadói világban, és olyan sok a munkánk, hogy már tovább is adunk belőle. Nem akarunk olyan nagyra nőni, hogy elveszhessen ez a személyes légkör. Ha én, a valaha bántalmazott kisgyerek, aki még a középiskolát sem fejezte be, képes vagyok rá, akkor te is. Naponta egyszer állj meg szélesre tárt karral, és mondd nagy örömmel, nyitott és befogadó vagyok az univerzum minden jósága és bősége iránt. És köszönöm neked, élet. És az élet meghallja majd, és válaszolni fog rá. A gazdagságra vonatkozó megerősítések következnek. Ha sok pénzre vágysz, mély átéléssel és érzéssel mondd el az alábbi megerősítéseket. Mágnesként vonzom a pénzt. A bőség minden formáját vonzom. Bárhol dolgozom, igazán megbecsülnek és jól megfizetnek. Szeretetteljes, bőséges, harmonikus univerzumban élek, és hálás vagyok ezért. Most megnyílok a mindenütt létező, határtalan bőség számára. Az élet minden igényemet kielégíti, és bőséggel ellát. Megbízom az életben. A vonzás törvénye csak jót hoz az életembe. Szegény gondolkodásról bőség gondolkodásra váltok, és a pénzügyeim ezt a változást tükrözik. Kifejezem a hálámat minden jóért az életemben. Minden nap csodálatos új meglepetéseket hoz. Szeretettel fizetem ki a számláimat. A bőség szabadon áramlik rajtam keresztül. A legjobbat érdemlem, és a legjobbat fogadom el most. Elengedem a pénzzel kapcsolatos minden ellenállásomat, és hagyom, hogy örömmel beáradjon az életembe. Mindenhonnan és mindenkitől jót kapok.
soha nem fejezheted ki magad kreatívan akkor, ha a szavaid és a gondolataid mind azt üzenik, hogy micsoda balfácám vagy. Ha kijelented, hogy egyáltalán nem vagy kreatív, ezt a megerősítést mindaddig igaznak tartod majd, amíg használod. Vele született kreativitás áramlik mindnyájunkban, amelyet ha kiengedünk, meglepetéssel és örömmel üdvözölhetjük. Mindnyájan rákapcsolódunk az univerzum teremtő energia áramlására. Néhányan kreatívabban fejezik ki magukat másoknál, de mindenki képes rá. Mindenki nap mint nap alakítja a saját életét. Mindnyájan egyedi képességekkel és tehetséggel rendelkezünk. Sajnálatos módon azonban túl sokunkat vettek körül jó szándékú felnőttek, akik még gyerekkorunkban megnyírbálták ezt a kreativitást. Egyszer egy tanárom azt mondta nekem, hogy nem táncolhatok, mert túl magas vagyok. Egy barátnőmnek pedig azt, hogy nem tud rajzolni, mert a rossz fát rajzolta le. Ez nagyon nagy butaság, de engedelmes gyerekként elhittük ezeket az üzeneteket. Most viszont itt az idő, hogy tovább lépjünk rajtuk. Az is téves elképzelés, hogy művésznek kell lenned ahhoz, hogy kreatív lehess. Ez a kreativitásnak csak az egyik kifejeződési formája, számtalan egyéb között. Életed minden egyes pillanatát te alakítod, a legközönségesebb, legátlagosabb új testi sejtjeitől és az érzelmi reakcióid kiválasztásától kezdve a bankszámládig, a baráti kapcsolataidig és a magadhoz való hozzáállásodig. Ez mind-mind kreativitás, teremtés. Lehetsz továbbá nagyon jó az ágyazásban, főzhetsz finom ételeket, végezheted kreatívan a munkádat, gondozhatod a kertedet, de abban is kreatív lehetsz, ahogyan másoknak kedveskedsz. És ez csak pár példa kreativitásod kifejezésének millió és egy lehetősége közül. Mindegy, hogy hogyan fejezed ki magad, a lényeg az, hogy mindez kielégítő legyen a számodra. Ha hagyod, a szellem isteni vezetését mindig magad mellett érezheted. És tudnod kell, hogy a szellem nem hibázik. Ha erős vágy él benned valamilyen kifejezésmód vagy alkotás iránt, akkor biztos lehetsz benne, hogy ez az isteni elégedettség érzése, a vágyakozás oka pedig az elhivatottság. Bármi lehet ez, ha kitartunk mellette, vezetést és védelmet kapunk, és biztosak lehetünk a sikerben. Ha világos a célunk, vagy az ösvény, amely elénk tárul, választhatunk, hogy megbízunk benne és belevágunk, vagy ott maradunk rettegésbe fagyva. A kulcs a benned rejlő tökéletességben való bizodalom. Tudom, hogy mindez félelmetesnek tűnhet, mindenki fél valamitől, de akkor is képesek vagyunk rá. Ne feledd, az univerzum szeret téged, és azt akarja, hogy mindenben, amihez fogsz, sikeres legyél. A nap minden egyes pillanatában kreatívan fejezed ki magad. Valójában a kreatív önkifejezés az egyetlen dolog, amit teszel. Te magad vagy a saját, egyéni módodon. Mindenkor. Ha ezt tudod, akkor elengedheted azt a mentális meggyőződést, hogy nem vagy kreatív, és belefoghatsz minden vállalkozásba, ami csak az eszedbe jut. És soha ne gondold, hogy bármihez is túl öreg lehetsz. Az életem egészen addig nemigen nyert értelmet, amíg a 40-es éveim derekán tanítani nem kezdtem. 50 évesen indítottam be a kiadó vállalatomat kicsiben, 55 éves voltam, amikor barátkozni kezdtem a számítógépekkel, tanfolyamokra jártam, és legyőztem a velük kapcsolatos félelmet. És 60 évesen lett meg az első kertem. Ekkor váltam lelkes biokertésszé, aki maga termeli meg az élelmét. 70 évesen jelentkeztem egy gyerekfestő kurzusra, és ugyanebben az évben teljesen megváltoztattam a kézírásomat. Vimala Rogers könyve ihletett erre. 75 voltam, amikor megértem egy felnőtt festőkurzusra, és elkezdtem árulni a képeimet. A jelenlegi tanárom most a szobrászkodásra akar rávenni. Közben jogázni kezdtem, és igen pozitív változásokat tapasztalok a testemmel kapcsolatban. Pár hónapja úgy döntöttem, hogy olyan területekre merészkedek, amelyek félelmetesek a számomra, és elkezdtem társas tánc tanfolyamra járni. Ma hetente több órát veszek, és valóra váltom a gyerekkori tánctanulással kapcsolatos álmomat.
Szeretek teljesen új dolgokat tanulni. Tudja, mit hozhat a jövő. Azt azonban tudom, hogy addig a napig folytatom a megerősítéseimet, és keresem a kreativitás kifejezéseinek új útjait, amíg el nem hagyom a bolygót. Ha tehát van valami terved, amiben szeretnél belevágni, vagy csak úgy általában szeretnél kreatívabb lenni, akkor az alábbi megerősítések segíthetnek. Alkalmazd őket örömmel, miközben számtalan különböző feladatban szabadítod fel a kreativitásodat. A kreativitás kifejezésére vonatkozó pozitív megerősítések. Elengedek minden ellenállást azzal szemben, hogy teljesen kifejezzem a kreativitásomat. Mindig kapcsolatban állok teremtő forrásommal. Mindenfajta kreatív kifejezésmóddal kapcsolatban jól érzem magam. Tisztán gondolkodom, és könnyedén fejezem ki magam. Nap mint nap egyre kreatívabb vagyok. A bennem rejlő lehetőségek végtelenek. Eddig nem is sejtett képességeket fedezek fel magamban. A velem született kreativitást meglepetéssel és örömmel fogadom. Szükség van a tehetségemre, és a környezetem megbecsüli egyéni képességeimet. Az élet örömteli, kreatív kifejeződése vagyok. Könnyedén, erőlködés nélkül fogadom az új elképzeléseket. Most pedig beszéljünk a párkapcsolatról, a szerelemről. Sokak számára mindig a párkapcsolati kérdések élvezik az elsődleges prioritást. Talán te is folyton a szerelmet keresed. Ez azonban nem mindig a megfelelő partnert hozza el az életedbe, mert nem világos, hogy miért keresed a szerelmet. Azt gondoljuk, ha lenne valaki, aki szeret engem, annyival jobb lenne az életem. De ez nem így működik. Nagy különbség van a szeretet iránti igény, és aközött, amikor valaki szeretetet koldul. Amikor a szeretet szükségét szenveded, az egyszerűen azt jelenti, hogy hiányzik az életedből az általad ismert legfontosabb ember, saját magad elismerése. Ilyenkor kölcsönösen függő, mindkét fél számára hiába való kapcsolatokba bonyolódhatsz. Soha nem hívhatsz szeretetet az életedbe úgy, hogy a magányról beszélsz, vagy körül forognak a gondolataid. A magány és a szeretet koldulása éppen, hogy taszítja az embereket. Nem gyógyíthatsz meg semmilyen kapcsolatot az életedben úgy, ha folyton annak jelenlegi szörnyűségeiről beszélsz, és mindig erre gondolsz. Ez a megoldás helyett a problémára tereli a figyelmet. El kell terelned a gondolataidat a problémádról, és új megoldást teremtő gondolatokkal kell feltöltekezned. A korlátok sorolgatása csak ellenállást szül, az ellenállás pedig pusztán időhúzásra jó. Olyan, mintha kijelentenéd, nem vagyok elég jó ahhoz, amit kérek. Az első kapcsolat, amelyen javítanod kell, a saját magaddal való kapcsolatod. Ha magaddal elégedett vagy, akkor a többi kapcsolatod is javulni fog. A boldog ember nagyon vonzó a többiek számára. Ha több szeretetre vágysz, akkor szeretned kell saját magadat. Ez azt jelenti, hogy tilos kritizálni, panaszkodni, hibáztatni, nyafogni, és tilos a magányosság érzését választani. Azt jelenti, hogy elégedetnek kell lenned magaddal a jelenben, és szándékosan kellemes gondolatokat kell választanod. A szeretetet nem csak egyféleképpen élhetjük meg, hiszen ahányan vagyunk, annyiféle a tapasztalás. Vannak, akiknek ahhoz, hogy igazán átélhessék a szeretetet, az kell, hogy megöleljék, megérintsék őket. Másoknak hallaniuk kell, ahogy a másik kimondja, szeretlek. Megint másoknak a szeretet tárgyi bizonyítékai, egy ajándék vagy virágcsokor jelenti ugyanezt. Az, ahogyan megszeretjük tapasztalni a szeretetet, gyakran ugyanaz, ahogyan a számunkra legkényelmesebben ki is mutatjuk azt. Javaslom, hogy szünet nélkül dolgozz azon, hogy önmagadat szeresd.
Mutasd ki magadnak a szívedben növekvő szeretet érzését önmagad iránt. Kényeztesd magad románccal, szerelemmel. Mutasd meg, milyen különleges vagy. Kényeztesd magad, vegyél virágot, vedd körül magad kellemes színekkel, textíliákkal és illatokkal. Az élet mindig visszatükrözi belső érzéseinket. Amint a szerelemnek és romantikának az érzését fejleszted magadban, mágnesként vonzod majd magadhoz azt a megfelelő személyt, akivel megoszthatod ezt az egyre növekvő meghittséget. Ha a magánygondolkodás helyett a beteljesülés gondolkodást választod, akkor úgy kell gondolkodnod, hogy szeretetteljes mentális légkört teremts magadban és magad körül. Engedd, hogy a romantikával és szerelemmel kapcsolatos negatív gondolataid elpárologjanak, és töltekezz fel a szerelem gondolataival. Gondolj arra, hogy mindenkihez, akivel találkozol, szeretettel, helyesléssel és elfogadással közelítesz. Ha képes vagy hozzájárulni a saját igényeid kielégítéséhez, akkor nem leszel annyira kiéhezett, annyira társfüggő. Ez pedig azzal függ össze, hogy mennyire szereted saját magadat. Amikor igazán szereted azt a személyt, aki vagy, akkor a helyedre kerülsz nyugalomban és biztonságban, és akkor minden magánéleti és munkahelyi kapcsolatod nagyszerű lesz. Észre fogod venni, hogy máshogy reagálsz bizonyos helyzetekre és személyekre. Dolgok, amelyek valaha hihetetlenül fontosnak tűntek, többé már nem számítanak annyira. Új emberek lépnek be az életedbe, és lehet, hogy néhány régi ismerettséged megszűnik, ami először talán félelmetes, ugyanakkor mégis csodás, üdítő és izgalmas dolog. Amint mindezt tisztáztad magadban, és tudod, hogy mit szeretnél egy kapcsolattól, menj és találkozz emberekkel. Senki nem fog egyszer csak megjelenni a küszöbödön. Nagyon jók például erre a csoportos foglalkozások, vagy az esti tanfolyamok. Itt rokonlelkekkel találkozhatsz, vagy olyanokkal, akikkel megegyezik az érdeklődési köröd. Elképesztő, hogy milyen gyorsan lehet új ismerősöket találni. Légy nyitott és befogadó, és az univerzum a legmagasabb érdekeidet szem előtt tartva reagál majd a vágyaidra. Válasz kellemes gondolatokat, és boldog leszel. És akkor mindenki veled akar majd lenni. És minden mostani kapcsolatod javulni fog. A szeretetre vonatkozó pozitív megerősítések. Hagyom, hogy a következő megerősítések betöltsék a tudatomat, mert tudom, hogy igazzá válnak majd a számomra, és gyakran örömmel ismételgetem őket. Időről időre megkérdezem azokat, akiket szeretek, hogyan szerethetnélek még jobban. A szeretet szemével tisztán látom a dolgokat. Szeretem, amit látok. Szerelmet és romantikát vonzok az életembe, és elfogadom azt. Minden lépésemet szeretet kíséri, és egész világomat betölti az öröm. Örömömet lelem a szeretetben, amellyel napról napra találkozom. Jól érzem magam, miközben a tükörbe nézve azt mondom, szeretlek, igazán, szívből szeretlek. Megérdemlem a szerelmet, a románcot, és az örömöt és minden jót, amit az élet kínálhat. Körülvesz a szeretet, és minden jól van. Örömteli, meghitt kapcsolatban élek azzal az emberrel, aki igazán szeret engem. Szép vagyok, és mindenki szeret. Akárhová megyek, szeretettel köszöntenek. Csak egészséges kapcsolatokat vonzok az életembe. Mindig jól bánnak velem. Hálás vagyok az életemben megjelenő minden szeretetért. Mindenhol szeretetet találok. Elérkeztünk a munkahelyi sikerek témaköréhez. Ez nagyon sok ember számára problémát jelent,
Pedig mindig sikeres lehetsz a munkádban, ha hajlandó vagy változtatni az ezzel kapcsolatos gondolkodásodon. Soha nem fogod örömödet lelni a munkában, ha utálod az állásodat, vagy nem bírod a főnöködet. Milyen szörnyű megerősítés ez! Ilyen meggyőződésekkel soha nem fogsz tudni nagyszerű állást vonzani az életedbe. Ha szeretnéd jól érezni magad munka közben, akkor változtatnod kell a gondolkodásodon. Mélyen hiszek abban, hogy szerető áldást kell küldened minden ember, hely és dolog felé a munkahelyeden. Kezd a munkát a mostani állásoddal. Erősítsd meg magadban, hogy ez az állás csak egyetlen lépcsőfok a sokkal jobb pozíciók felé vezető úton. Azok miatt a dolgok miatt vagy a mostani állásodban, amelyeket régen elhittél. Te vonzottad be a saját gondolkodásoddal. Lehet, hogy a szüleidtől örökölted ezt a munkához való hozzáállást. De mindegy. A lényeg az, hogy most változtathatsz a gondolkodásodon. Bocsáss hát szeretetáldást a főnöködre, a kollégáidra, a helyre, az épületre, a lépcsőházra vagy a liftre, a szobákra, a bútorra és minden egyes ügyfélre. Ez szeretetteljes mentális légkört teremt benned, és az egész iroda reagálni fog rá. Soha nem értettem, hogy mi a jó a munkatársak megalázásában vagy lehordásában. Ha tulajdonos vagy főnök vagy ellenőr vagy, hogy is várhatod el, hogy a többiek a legjobbat nyújtsák a munkájukban, miközben félnek tőled, vagy neheztelnek rád. Mindannyian elismerésre, helyeslésre és bátorításra vágyunk. Ha támogatod az alkalmazottaidat és tisztelettel bánsz velük, akkor mindent beleadnak majd a munkájukba. És kérlek, ne hidd, hogy állást szerezni nehéz. Lehet, hogy sokak számára ez az igazság, de neked nem kell elfogadnod ezt. Csak egy állás kell neked, és a tudatod fel fogja fedni az odavezető ösvényt a számodra. Ne higgy a félelemben. Amikor negatív üzleti vagy gazdasági tendenciákról hallasz, azonnal erősítsd meg magadban. Lehet, hogy valaki számára ez az igazság, de nálam nem így van. Mindegy, hogy hol vagyok éppen, vagy mi zajlik körülöttem, én mindig gyarapodom. Gyakran kérnek tőlem megerősítéseket ahhoz, hogy zökkenőmentessé válhassanak a munkahelyi kapcsolataik. Sokak életében ez valóban nagyon fontos kérdés. Nagyon is tudatában vagyok annak, hogy amiről lemond az ember, az többszörösen visszajön az életébe. És ez mindenre igaz, a munkát is beleértve. Tudnunk kell, hogy a munkahelyünkre minden munkáltatót és alkalmazottat a szeretet vonzotta oda, mert itt és most, ebben a pillanatban és a térnek ezen a pontján, ez minden egyes személy isteni jogon elfoglalt helye. Az isteni harmónia mindnyájunkat átjár, és mi mind együtt haladhatunk az áramlásban a munkahelyünkön, a lehető legtermékenyebb és legörömtelibb módon. Olyan probléma nem létezik, amelynek ne lenne megoldása. Ahogy a megválaszolatlan kérdések sincsenek. Lépj túl a problémán, és minden vitás esetben keresd meg az isteni jogon létező megoldást. Igyekezz tanulni minden felmerülő viszályból vagy zavaros helyzetből. Nagyon fontos, hogy engedd el a hibáztatás igényét. Nézz befelé, hogy megkeresd az igazságot, és próbálj elengedni minden olyan tudati mintát, amely hozzájárult az adott helyzet kialakulásához. Tudd, hogy mindenben, amihez fogsz, sikeres, ihletett és termékeny vagy. Szívesen és örömmel szolgálsz másokat. Az isteni harmónia hatalmas méreteket ölt benned és körülötted, és ugyanígy minden egyes munkatársadban és az ő környezetükben. Ha tudod és kijelented, hogy az isteni alapelvek szerint sikeresen működhetsz a munkahelyeden, akkor az isteni szeretet elhozza neked azokat, akiket segíthetsz azzal, amit olyan nagy szeretettel teszel. Ha pedig szereted az állásodat, de úgy érzed, hogy nem fizetnek meg igazán, áld meg szeretettel a fizetésedet. Ha kifejezed a háládat azért, amit van, azáltal fejlődsz, de tilos minden további morgolódás a munka vagy a kollégák ellen. A tudatot helyezett oda, ahol most vagy. Változó tudatod jobb pozícióba emelhet. Képes vagy rá. Miközben dolgozol, több mindent megtehetsz a feszültség csökkentése érdekében. Íme 2 segítő ötlet. Első. Munkába indulás előtt minden nap végezd el ezt az egyszerű gyakorlatot.
Ülj le, helyezkedj el kényelmesen, és összpontosíts a légzésedre. Ha észreveszel egy felmerülő gondolatot, finoman irányítsd vissza a figyelmedet a légzésedre. Minden nap adj magadnak 10-15 percet arra, hogy ebben a csendben lehess. Nincs ebben semmi nehézség vagy trükk, és megéri a ráfordított időt. 2. Írd le vagy gépeld le az alábbi megerősítést, és helyezd el egy jól látható helyre a munkahelyeden. A munkahelyen békés kikötő. Szeretettel áldom az állásomat. Minden sarokba szeretetet szórok, és az állásom szeretettel, melegséggel és kényelemmel válaszol erre. Nyugodt vagyok. Amikor a főnöködre gondolsz, mondd ezt a megerősítést magadban. Csak olyan dolgot adok, amit magam is szívesen fogadok. A mások iránti szeretetem és elfogadásom minden módon visszatükröződik rám. Ne engedd, hogy az emberi elme gondolkodása bármilyen módon korlátozzon. Az életedet megtöltheti a szeretet és az öröm, mert a munkád egy isteni ideából született. Ne feledd elmondani magadnak minden reggel, mielőtt munkába indulsz. Nem számít, hol vagyok, csak a végtelen jóság, végtelen bölcsesség, végtelen harmónia és szeretet létezik. A sikeres munkára vonatkozó pozitív megerősítések. A karrieremben lelt örömöm visszatükröződik általános jó hangulatomban. A munkahelyemen a kollégáim elősegítik egymás fejlődését és sikerét. A tökéletes állás rám vár, és most végre megtaláljuk egymást. Mélyen hiszek benne, hogy egymás áldása és virágzása érdekében vagyunk itt. Ezt a meggyőződést vetítem rá mindennapi interakcióimra. Ha eljön az ideje, hogy új állásom legyen, a tökéletes megoldás szinte magától fog jelentkezni. A lehetőségek ott vannak mindenütt. Végtelen számú választásom van. A közösen végzett munka az élet értelmének egy része. Szeretem azokat, akikkel együtt dolgozom. Megérdemlem, hogy sikeres karrierem legyen, és el is fogadom azt. Most. Mindenki, akivel a munkám során találkozom, szívből a legjobbat akarja nekem. Nagyon jól tudok másokat bátorítani, és pozitív visszajelzést küldeni nekik. Végtelen lehetőségekkel rendelkezem. Csak jó dolgok akadnak az utamba. A munkahelyem nagyon jó hely. A munkatársaim kölcsönös tisztelettel bánnak egymással. Most térjünk át a stresszre és a stresszmentes életre. Ez az a pillanat, amikor vagy élvezed az életet, vagy nem. A mostani gondolkodásod miatt érzed magad úgy a testedben, ahogy, és ez határozza meg a holnapi tapasztalásaidat is. Ha minden kis dologgal kikészíted magad, és a bolhából elefántot csinálsz, soha nem találhatod meg a belső békét. Mostanában elég közkedvelt téma a stressz. Úgy tűnik, mintha mindenki stresszelne valami miatt. Én úgy gondolom, hogy a stressz a félelem által generált válaszreakció az élet folytonos változásaira. Gyakori kifogás, mellyel kibújjunk az alól, hogy felelősséget kelljen vállalnunk a saját érzéseinkért. Ha valaki vagy valami mást hibáztatunk magunkon kívül, akkor játszhatjuk az ártatlan áldozat szerepét. Ám attól, hogy áldozatok vagyunk, nem leszünk jól, és nem is változik a helyzetünk. Gyakran azért stresszeljük magunkat, mert összezavarodtak a prioritásaink, és ezért sokan úgy érezzük, hogy a pénz a legfontosabb dolog a világon. De ez nem igaz. Van valami, ami sokkal fontosabb és becsesebb a számunkra, és ami nélkül nem tudunk élni. Hogy mi az? A lélegzés. Életünk legértékesebb szubstanciája a belélegzett levegő. Mégis amikor kifújjuk a levegőt, teljesen biztosra vesszük, hogy lesz következő lélegzetünk. Ha nem vennénk megint levegőt, 3 percig sem bírnánk ki.
Márpedig, ha az erő, amely megteremtett minket, elegendő lélegzetet adott életünk végéig, akkor hogy is ne bízhatnánk az életben, hogy a rendelkezésünkre bocsát minden mást, amire szükségünk van. Ha rábízzuk az életre, hogy gondoskodjon rólunk, és minden apró cseprő problémánkról, akkor a stressz elpárolog. Ne pazarold az idődet negatív gondolatokra vagy érzelmekre, mert azzal csak még több részed lesz abban, amit nem akarsz. Ha mondogatod a pozitív megerősítéseket, és nem hozzák meg a kívánt eredményt, akkor figyeld meg, hogy milyen gyakran engeded meg magadnak naponta, hogy rosszul érezd és felhúzd magad. Valószínűleg pontosan ezek az érzések frusztrálnak, és késleltetik a megerősítések megvalósulását, és akadályozzák a jó beáramlását az életedbe. Legközelebb, amikor rájössz, hogy mennyire stresszes vagy, kérdezd meg magadtól, hogy mitől vagy úgy megijedve. A stressz csak félelem. Találd meg, hogy mit tettél magaddal, ami ezt a belső félelmet előhívta benned. A belső célod az öröm, a harmónia és a béke. A harmónia azt jelenti, hogy megbékélsz magaddal. Stressz és a belső harmónia nem létezhet benned egyszerre. Amikor nyugodt vagy, egyszerre egy dologgal foglalkozol, és nem hagyod, hogy a dolgok maguk alá gyűrjenek. Ha feszült vagy, tégy valamit azért, hogy elengedhessd a félelmet. Lélegezz mélyeket, vagy menj el sétálni egy kicsit. Emlékeztesd magad arra, hogy a te világodban te uralkodsz, és hogy békés, szeretetteljes, örömteli és kielégítő életet alakítasz ki magadnak. Biztonságban akarod járni az életutad, igaz? Ne ruházz hát olyan sok hatalmat arra a rövidke szóra, hogy stressz. Ne használd fel ürügyként arra, hogy feszültség keletkezik a testedben. Sem ember, sem hely, sem tárgy nem uralkodhat rajtad. A te fejedben csak is te gondolkodhatsz. A te életedet a te gondolataid alakítják. Szoktasd magad arra, hogy kellemes gondolatokat válasz. Így módon örömforrásról örömforrásra haladva telik majd az életed. Az öröm pedig csak még több olyan dolgot hoz az életedbe, aminek örülhetsz. A stresszmentes életre vonatkozó megerősítések. Minden félelmet és kétséget elengedek, és az életem egyszerűvé és könnyűvé válik. Stresszmentes világot teremtek magamnak. Ellazítom a nyakizmaimat, és kiengedem a vállamból a feszültséget. Lassan lélegzem, és minden lélegzetvétellel egyre jobban és jobban ellazulok. Sok mindenre képes vagyok, és meg tudok oldani bármilyen helyzetet, ami az életemben adódik. A saját középpontomban vagyok, összeszedett vagyok. Nap mint nap egyre nagyobb biztonságban érzem magam. Biztonságban vagyok, amikor kifejezem az érzéseimet. Bármilyen helyzetben derűs maradok. Elégedett vagyok a pénzügyeimmel. Mindig időben be tudom fizetni a csekkjeimet. Bízom benne, hogy képes vagyok megoldani minden nap közben felmerülő problémát. Tudom, hogy a stressz csak félelem. Most minden félelmet elengedek. Életem minden területén pozitív változásokat idézek elő. Most pedig beszéljünk egy kicsit az önbecsülésről. Soha nem lesz rendben az önbecsülésed, ha nem jól gondolkodsz magaddal kapcsolatban. Az önbecsülés annyit jelent, hogy jó érzéssel gondolsz magadra. Ha jól érzed magad a bőrödben, megnő az önbizalmad. Az önbizalom pedig tovább építi az önbecsülést. Az egyik táplálja a másikat. Ha ezt a ritmust felveszed, szinte bármire képes leszel. Az önbecsülés az, ahogy magadra gondolsz. Szabadon eldöntheted, hogy mire akarsz gondolni. Miért akarnád hát leértékelni saját magadat?
Amikor megszülettél, végtelenül magabiztos voltál. Úgy jöttél erre a világra, hogy tudtad, milyen csodálatos vagy. Olyan tökéletes voltál kisbabakorodban. Semmit nem kellett tenned ehhez, már tökéletes voltál, és úgy cselekedtél, mintha tisztában lettél volna ezzel. Tudtad, hogy te vagy az univerzum középpontja, és nem féltél kérni azt, amire vágytál. Szabadon kifejezted az érzelmeidet. A mamád tudta, hogy mikor vagy mérges, igazából az egész szomszédság tudta. Amikor pedig boldog voltál, a mosolyod beragyogta a szobát, mert annyira tele voltál szeretettel és magabiztossággal. A kisbabák belehalnak a szeretet hiányába. Amint azonban megnőnek, megtanulnak szeretet nélkül élni. A babák ezt nem bírnák ki. Ők testük minden egyes centiméterét imádják, még a saját székletüket is. Nincs bűntudatuk, nem szégyenkeznek és nem hasonlítgatnak. Tudják, hogy egyediek és szépségesek. Te is ilyen voltál. Aztán valamikor gyerekkorodban jó szándékú szüleid rád ruházták a saját bizonytalanságukat, és megtanították neked az elégedetlenség és a félelem érzését. Akkor kezdted megtagadni a saját nagyságodat. Ezek a gondolatok és érzések soha nem voltak igaziak, és bizonyára most sem azok. Szeretnélek visszavinni abba az időbe, amikor még tényleg tudtad, hogyan szeresd magadat. A tükörmunka egyszerű és nagyon hatásos. Pusztán annyiból áll, hogy tükörbe nézve mondod el a megerősítéseket. A tükör a valódi érzéseinket tükrözi vissza felénk. Gyerekként a legtöbb negatív üzenetet a felnőttektől kaptuk, és közülük sokan egyenesen a szemünkbe néztek, és biztosan volt, aki még az ujját is rázta közben. Nagyon gyorsan hozhatnak pozitív eredményt a megerősítések, ha a saját szemedbe nézve mondasz magadról valami jót. Arra szoktam bíztatni az embereket, hogy a tükör előtt elhaladva minden alkalommal mondjanak valami jót saját magukról. Ha pedig valami kellemetlen dolog történik napközben, azonnal menj a tükörhöz, és mondd, akkor is szeretlek. Dolgok történnek, majd elhalványulnak, a saját magad iránti szeretet azonban állandó lehet, és ez a legfontosabb minőség, amely az életben a tiéd lehet. Ha valami csodálatos dolog történik, nézz a tükörbe és mondd, köszönöm. Ismerd el magadnak, hogy létrehoztad ezt a nagyszerű tapasztalást. A nap legelső és legutolsó dolga mindig az legyen, hogy a tükörbe nézve ezt mondod magadnak. Szeretlek, igazán szeretlek, és pontosan úgy fogadlak el, ahogy vagy. Először talán nem lesz könnyű, de ha nem adod fel, rövid időn belül valóra válik a megerősítés, és az nagyszerű lenne, nem igaz? Rájössz majd, hogy ahogy nő a magad iránt érzett szereteted, úgy nő az önbecsülésed is. A szeretet soha nem rajtad kívül, hanem mindig benned van. Ahogy egyre jobban szeretsz, te is egyre szeretetre méltóbbá válsz. Dönts új gondolatok mellett magaddal kapcsolatban, és mondd el új szavakkal, hogy mennyire nagyszerű vagy, és hogy megérdemled mindazt a jót, amit az élet kínálhat neked. Minden helyzetben tökéletesen megállom a helyem. Jó érzésekkel gondolok magamra. Méltó vagyok a saját szeretetemre. A saját lábamon állok, és elfogadom és használom az erőmet. Biztonságosan kiállhatok magamért. Szeretnek és elfogadnak úgy, ahogy itt és most vagyok. Magas az önbecsülésem, mert becsülöm azt, aki vagyok. Az életem minden nap egyre mesésebb. Várakozón nézek minden új óra elébe. Nem vagyok sem túl kevés, sem túl sok, és nem kell bizonygatnom magamat másoknak.
Az élet minden lehetséges módon támogat engem. A tudatom megtelt egészséges, pozitív, szerető gondolatokkal, amelyek az élményeimben tükröződnek. A legnagyobb ajándék, amit magamnak adhatok, a feltétlen szeretet. Pontosan úgy szeretem magam, ahogy vagyok. Nem várok többet arra, hogy tökéletes legyek ahhoz, hogy szerethessem magam. Végezetül, amint elmondtad a megerősítéseket, ideje, hogy el is engedd őket, hadd menjenek. Eldöntötted, hogy mit akarsz. Mind gondolatban, mind szóban meg is erősítetted. Most engedd ki őket az univerzumba, hogy az élet törvényei visszaküldhessék őket hozzád. Ha aggodalmaskodsz és félsz, hogy hogyan válnak majd valóra a megerősítések, azzal csak késlelteted a folyamatot. Nem neked kell kitalálnod, hogyan hozzák meg a gyümölcsüket a megerősítések. A vonzás törvényei úgy működnek, hogy te kijelented, hogy mit van, az univerzum pedig eléd hozza azt. Az univerzum sokkal okosabb nálad, és a megerősítéseid valóra váltásának minden lehetséges módját ismeri. A késedelemnek és a vágyaid látszólagos megtagadásának az egyedüli oka az lehet, hogy valamelyik részed még nem hiszi el, hogy megérdemled, amit kérsz. Az is előfordulhat, hogy a saját negatív meggyőződéseid annyira erősek, hogy legyűrik a megerősítéseket. Ha kijelented, hogy emelkedik a bevételed, de az mégsem történik meg, akkor talán valahol mélyen meg vagy győződve róla, hogy nem érdemled meg a gazdagságot. Vagy a családodban nagyon erős negatív meggyőződések élnek a pénzzel kapcsolatban, és egy részed még mindig elfogadja azokat. Kisgyerekként olyan engedelmesek voltunk, hogy készségesen elfogadtuk a szüleink életről alkotott meggyőződéseit, és életünk hátralévő részében mi is ezeknek megfelelően működtünk, amíg el nem határoztuk, hogy felkutatjuk, és alaposan megvizsgáljuk őket. Lehet, hogy a szüleid mindig azt mondogatták, hogy a pénz nem jön ám könnyen, és anélkül, hogy egyáltalán tudnál róla, lehet, hogy még ma is ott él a tudatodban ez a meggyőződés. Ha elhiszed, akkor az univerzum addig nem hozhatja el neked a bevétel növekedést, amíg ezt a meggyőződést el nem engeded. Gyakran megkérem az embereket, hogy vizsgálják meg a családjuk meggyőződéseit mindenféle témával kapcsolatban. Ha nálad a gazdagság a kérdés, akkor egy nagy üres lapra írd le azokat a dolgokat, amelyeket gyerekkorodban otthon a pénzzel kapcsolatban hallottál. Ha találsz negatív kijelentéseket, és ne feledd, ezek az ő számukra mind megerősítések voltak, akkor az a feladatod, hogy mindegyik negatív meggyőződést változtasd át pozitív megerősítéssé. Szabadulj meg a szüleid negatív megerősítésének zsarnokságától, és ha megteszed, megnyílhatsz az élet minden területén feléd áradó jó dolgok bősége előtt. Ne bizonytalankodj el az esetleges visszaesések miatt. Most új dolgokat tanulsz. Ahogy egyre jobban elsajátítod, úgy válik majd mind könnyebbé az életed. Nem számít, mennyire csodálatos a jelen pillanat. A jövő ennél is kielégítőbb és örömtelibb lehet a számodra. Az univerzum mindig mosolyogva várja, hogy összehangoljuk a gondolkodásunkat a törvényeivel. Ha ez megtörténik, minden áramlásban van. Mindez lehetséges. Képes vagy rá. Képes vagyok rá. Mindnyájan képesek vagyunk rá. Megéri a fáradtságot. Olyan boldog leszel, amikor az egész életed jobbra fordul. Louise Hay vagyok, és szeretlek téged.